Step up! Lean in! Turn it loud! Let's begin! This is the moment, light it up! Hit that story, shake it up! Voices roaring through the static haze. Welcome to the show, we're gonna blaze! Hey, blaze! Szeretettel köszöntünk, Ádám. Te vagy az első férfi, akit így meg szeretnénk kérdezni az arcápolással kapcsolatosan, és hogy egyáltalán miért is keltette fel a videónk az érdeklődésedet, és akkor majd fogunk egy pár kérdést föltenni, és remélem, hogy lesznek neked is kérdéseid, amit bízom benne, hogy meg tudunk neked is mi is válaszolni, jó? Akkor átadom Szuper, a szót. sziasztok! Sziasztok, szép estét! Na, hát én azért lájkoltalak betiteket, mikor láttam, hogy kiraktátok Facebookon a videót, mert kezdek én is belekóstolni ebbe az online jelenlétbe, és ugye minél többet lát az ember ugye hasonló ugye a saját termékekből, és ugye a saját dolgokból, ugye mintákat, példákat, hogy hogyan kell használni őket, és hogy mire jók, hogy úgy éreztem, hogy akkor fogjunk össze, és akkor szerintem így csapatmunkával egész szép kontenteket lehet csinálni, meg egész szép jelenlétet lehet létrehozni szerintem a nagyvilágban, és megmutatni mindenkinek, hogy vannak ezek a szuper termékek, amikkel egyrészt érdemes foglalkozni, másrészt pedig szerintem nagyon érdemes használni. És hát elég komoly tapasztalatok vannak, főleg így ugye az arcápolás terén én, aki hát tényleg én azt kell mondjam, hogy én a szívemre teszem a kezemet, és szerintem a férfiak 95%-ában ugyanezt tudom mondani, ők is ugyanezt mondhatják, hogy addig, amíg egy férfi úgymond nincsen párkapcsolatban, vagy otthon a szüleinél él, vagy egyedül él, stb., akkor szerintem vannak ezek a nagyon sok az egyben tusfürdők, amik, hogyha a hajról leszedi a koszt, akkor a testről is leszedi a koszt, vagy ugye ennek a különböző permutációi, vagy ugye vannak ugye ezek az egyszappanos emberek, ugye a régi ugye szüleink, nagyszüleink, akiknél elég volt egy szappan arra, hogy mindent le tudjunk takarítani magunkról. Nem tudom, hogy ti egyetértetek-e, vagy találkoztatok-e már hasonlóval? Persze. Hát így igaz. Ez igen. Ja, nem nagyon szeretnek a férfiak különböző triggerre dolgokat használni. Igaz, vannak már kivételek, mert azt vettük mi is észre, én legalábbis, mert Fanni is elmondja a véleményét, hogy azért most már kezdenek arra rájönni, hogy borotválkozás után csak bekenjük magunkat egy kis arcesszel, vagy egy kis balzsammal, de igazából nem látjuk még azt, hogy jelentős számú lenne azoknak a férfiaknak az aránya, akik használnának mondjuk kézkrémet is, vagy mondjuk nem csak arcbalzsamot borotválkozás után, hanem mondjuk előtte is használnának valamit, vagy a hétköznapokban is használnának más krémet, mondjuk arcszérumot, vagy valami olyan krémet, ami puhává teszi az arcukat, vagy ami az időjárás viszontagságai miatt azért nem lenne probléma, ha ők is elkezdenék használni. És nem azért, mert hogy hiúság kérdésből gondolom én, hanem azért, mert hogy jobban éreznék magukat. Kicsit Pontosan. igényesebbek lennének, mondjuk. Igen, igen, igen. Hát az én véleményem az teljesen más. Én ugye, amikor még tanultam, akkor voltak korombeli, meg tőlem egy maximum 10 évvel idősebbek, én most 29 vagyok, osztálytársaim, és ők szakállóolajat használtak, külön barbárshopokba jártak, arra, hogy Igen, igen. megcsinálják mindent magukon. Úgyhogy szakállóolajig eljutott minden férfi szerintem, aki úgy hosszú szép szakállat szeretne saját magának Igen, először. igen. Hát most már minden sarkon van barbershop, ahogy elnéztem, mindenki a hajával, mindenki. Most már nem az van, mint régen, hogy a fodrászok, meg ugye a barberek, ugye azok csak nők, hanem most már férfiak is vannak, akik erre szakosodtak. Igen. Ez nekem újdonság. Én mondjuk, persze én nő vagyok, én nem nézem ezeket, de akkor neked erről is van tapasztalatod ezek szerint. Hát csak sokat járok olyan környéken, ahol például ezeket látom, tehát ugye azok mindig tele vannak
és mindenhol mindenki így jön ki, hogy jaj, meg nézegeti magát a Az az. tükörbe, ó, milyen jól néz Uh-huh. ki. Nyilván van, akinek jobban áll, van, akinek kevésbé, de ezt meghagyjuk. Uh-huh. És te mióta használod ezeket a táplálékokat, külsőleg is, amit ugye a Hát cégünknél lehet kapni? én 3 évvel ezelőtt kezdtem el használni, akkor találkoztam először az Activise szérummal, de hát akkor úgy kentem, hogy fogtam, benyomtam egy valaggal a kezembe, Közben meg is. fölkentem, igen, Uh-huh. ő az. Fogtam a fejemre, kentem, és mondtam, tök jó, bizsereg, de hogy amúgy nagyon nagy dolgot nem tulajdonítottam neki. És most év elején voltam vele úgy, hogy a kedves feleségem bevásárolt mindenféle arcápoló terméket, és mondta, hogy próbáljam ki, mert hogy ez mennyire jó lesz, mennyire sima lesz az arcod. Én meg úgy voltam vele, hogy ez nekem a dezodor is tök jó, addig használom, amíg van, addig használom a tusfürdőt, amíg van. Én ezeket nem, de azért egyetlen egyszer kipróbálom. És így be is mutatom, hogy hoztam is ugye példát, ugye ők azok, Uh-huh. és kipróbáltam, és így egyszer csak így álltam a tükör előtt, és így fogdostam az arcomat. Mondom, basszus, mondom, olyan az arcom, mint a feleségemé. Mondom, puha, ápolt, mondom, nem rücskös, nem szúr sem, mondom, basszus, ez mondom, ez tényleg, ez működik. Uh-huh. Teljesen ilyen fura érzés volt, hogy mondom, basszus, ilyet is lehet. No, lehet el kell kezdenem akkor e felé is nyitni. Megvolt ez a hajélményed. Igen. Úgyhogy nagyon jó volt. Nagyon tetszett. Maga az, hogy ugye nem az volt, mint amit ugye régen volt is szüleim is, amikor, mit tudom, egy édesapámék, amikor mint a borotválkoztak, és akkor így bekenték arcszámokat, meg borotválkozás utáni krémmel, és akkor így bementem a fürdőszobába, és nagyon elájultam gyerekként, aztán én idősebb koromra, hát én a borotválkozás inkább a gépi volt, és akkor utána azzal nem kellett utána semmit törődni, nem kellett utána kenegetni, de egy idő után használtam, nem is tudom, egy drogériának a termékét, az úgy jó volt, de utána ilyen csípőérzés volt, büdös is volt, nem volt ő, és így nem baj, jó lesz az, elfogy, majd veszek másikat. És Uh-huh. pont jó, januárban ugye hozzájutottunk ezekhez a termékekhez, és abszolút pozitív a hatása. Uh-huh. Január óta használjátok. Igen. Nagyszerű. Hát nem olyan Akkor sok idő, igazából hát nagyjából 3 hete, Uh-huh. de azt kell mondjam, hogy soha nem fogok erről leszokni, tehát hogy ez bármikor, tehát amikor elfogy, az fogok. zseniális. Akkor 3 hét alatt megvan a gyors tapasztalatod. Igen. Mondjuk én amúgy is egy ilyen puritánul csinálom ezeket a dolgokat, mert ugye minden egyes termékre rá van írva, hogy mennyit szabad, vagy mennyi az ajánlott bevitel, akár ugye a táplálékokból, akár a krémekből. Ezeket szeretem mindig túltolni, mert ugye ez az igazi tapasztalat, amikor ugye valamilyen terméket túltolsz, tehát ugye a megengedetnél sokkal többet használsz, mert akkor ugye ki fognak jönni azok a dolgok is, amik nincsenek odaírva. Uh-huh. De igazából, ha többet is használok belőlük, akkor is csak ugyanaz van rajta, hogy azt érzem, ami oda van írva. Se Uh-huh. többet, se kevesebbet. Uh-huh. És nálad volt olyan, hogy kipirosodott volna az arcod, vagy valami égető érzést, valami kellemetlen érzést lett volna Ö, használat közben, Magát, vagy utána? magától a krémtől szokott bizseregni az Activise szérumtól, Uh-huh. de őszinte leszek, ugye a sima Activise-tól én ugye arra az van írva, hogy 3x1 kanállal érdemes szedni, én van, amikor beverek belőle egy nap 30 kanállal is, és Wow. nagyon-nagyon ritkán szoktam belőle például kipirosodni. Nyilván ez attól Uh-huh. függ, hogy mennyire vagyok fáradt, vagy mennyire éppen olyan a napom, de nekem nagyon ritkán a bizsergető érzés megvan. Meg úgy jó érzés, tehát úgy érzem azt, hogy frissül az arcom. Uh-huh. És mit mondott a párod? Mit érez ő, mint nő? Hogyan Ö, érzi? Mondani nem szokott, simogatni szokott, és abból én már tudom, hogy mi az, amit érez. Zseniális. És milyen volt használat előtt, még mielőtt ezeket elkezdted használni? A Hát bőröd? is, meg voltak a simogatások, de ugye nyilván ő is mondja, hogy ég és föld a különbség.
Ugye én Uh-huh. vendéglátásban dolgoztam, ugye az ilyen extrém körülményekben van ugye a szervezet is, meg ugye a bőr is kitéve, és azért az, amikor mit tudom, én, mondjuk egy ilyen komolyabb nap után ugye a zsírt, amikor mondjuk hazajövök, lefürdök, akkor ugye automatikusan ugye ezek a készítmények, ugye nem a Fitline, csak hanem mondjuk a többi, Uh-huh. az ott ugye az ember ugye kiszárad a bőre, kiszárad az arca, érdes lesz, stb. És az ember hiába keni bármiféle krémmel, ugye ez nem az igazi. Uh-huh. Ugye itt meg ugye reggel este, akár munka után is megcsinálom, ez a nevezzük protokollt, és ég és föld. És Uh-huh. leszed mindent. Tehát, hogy tényleg nem az van, hogy még mit tudom, én, napokig érzem magamon, hogy úristen, mindig csúszik az arcom, hogy teljesen jó. Uh-huh. És mi a rutinod? Pontosan? Hát a rutinom, reggel fölkelek, és van ez a tisztító, hát krém vagy hab, nevezzük aminek, ugye azzal szoktam, hogy az arcomat először megmosom, utána van a tisztító tonik, azt a feleségemtől tanultam, hogy van ez a vattakorong, akkor azzal a kényes helyeken ugye szépen átdörzsölöm, ugye amit végigmegyek az arcomon, ugye még ami pluszban leszed róla egy csomó mindent, és akkor utána az aktivás szérum. Uh-huh. Nekem ez bevált, meg ugye használom ugye a Q10-es kézkrémet például, ugye az is Imádom. benne van a reggeli rutinba, tehát Uh-huh. azt is, mondjuk azt Megmutatjuk azt mindenhol, is. tehát igen, ő az, úgyhogy, meg ugye hát nyilván ez a kézkrém például, ugye ez egyébként teljesen oké, hogy az van ráírva, hogy kézkrém, de ugye lehet használni egyébként mindenhova. Tehát Uh-huh. akár ugye a könyöktől kezdve, én már használtam az arcomra is, hiába az van ráírva, hogy kézkrém, de az van Uh-huh. benne, hogy Q10, és ugye azt tanultuk, meg azt hallottuk, hogy a Q10 az ugye gyulladáscsökkentő, meg helyreállítja a bőrnek a sejtjeit, úgyhogy igazából ahol érem, Uh-huh. oda kell. Nyilván a Zseniális. 18-as karikást ezt most hagyjuk. De hogy Én néha a sarkamat is be szoktam vele kenni, mert ugye én meg ápolónőként dolgozom, úgyhogy én meg ugye elég sokat jövök-megyek. Mhm. Ugye attól függ, hogy kényelmes cipőt hordok, meg amiben lehet sokáig menni, úgyhogy ne fájjon a talpam, de azért a sarkaimnak a védelmére őt is lehet nyugodtan használni. ez Fanni, te teljesen. hogy szoktad? Mire szoktad használni a kézkrémet? Én az enyémre. Én még csak odáig jutottam, hogy a kezeimre használjam. Érdemes kipróbálni egyébként különböző testtájakon is egyébként, hogy bárhol jó. Például nekem én a vízszeres lábamra is van, amikor rákenem. És tehát tök jó érzés van a lábamnak utána. Uh-huh. Egy kicsit így ellazulnak. És a szüleidet említetted, apukádat. Neki megmutattad már ezeket a termékeket, ezeket a krémeket esetleg? Hát ők nagyon elzárkóznak ettől, most sajnos nem sajnos, nyilván ők majd később fognak rájönni erre a termék családra, hogy ez hogyan fog működni. Uh-huh. Hát, még késik nem múlik, hogy ők is majd elkezdik használni, Uh-huh. ahogy rájönnek. Uh-huh. Idővel szépen lassan. Uh-huh. Én, Mit üzennél a többi férfi társadnak, férfiaknak, az én azt üzenném, arcápolással, testápolással kapcsolatosan? én azt üzenném nekik, hogy érdemes elkezdeni, tehát nem szabad félni ettől, hogy úristen, ez most milyen hókamóka, meg varázslat, meg ilyenek. Kezdjék el. És szerintem meg fogják tapasztalni azt, hogy ennek a hatása ez tényleg ég és föld, ahogy beszéltük. És ami szerintem egy pozitívum, bár ez a nőknek lesz negatívum, és itt minden egyes nőtől szeretnék elnézést kérni, de ugye általában a nőknek van egy ilyen fétisük, ugye ez a nyomkodás fétis. Ugye a fiatalabb generációnak ugye a szülei, hogy van ott valami az arcodon, gyere csak, hadd nyomjam ki. És ugye ez, Mhm. amikor az ember ugye bekerül egy párkapcsolatba, házasságba, akkor ugye ez a motivum, ez ugye megy tovább, csak akkor már ugye nem a szülő, ugye az anyukánk csinálja, hanem ugye a feleségünk. De viszont Igen. innentől kezdve, hogy ezeket elkezdjük használni, ugye tiszta lesz a bőrünk, tiszta lesz mindenünk, Mhm. ezáltal ezek úgymond a pattanások, ezek eltűnnek, tehát sajnos a nőknek ezt a feladatot sajnálatos módon ezt el kell venni tőlük. De hát Ja. nem lehet mindig minden jó.
Szerintem nem vannak. Tessék? Inkább a Arról simogatás maradna, mint a Marad a nyomogatás. simogatás, igen, igen, Mhm. igen. Mhm. Jó, Úgyhogy hogy én mondtad ezt ezeket. Mhm. Jó, hogy mondtad a pattanásbőrt, mert hogy elég sok tinédzsernél lehet látni, hogy vagy a hormonális változásnál, vagy azért, mert nem gondoltak még arra, hogy foglalkozzanak az arcuknak az ápolásáról. Ö, neked van ilyen tapasztalatod régebbi időszakról? Mert most már azért az időszakban. megsugom, hogy Fanninak is nagyon szépen megjavult az arcbőre. Hm? Neki sem volt ilyen fényes, tehát neki is voltak külön kis ilyen bőrhibái, Vannak is még. Hm? ami ugye a munkájából kifolyólag voltak, de átadom neki a szót, mert ugye erről ő tud igazából beszélni. Én azért lakatosként dolgoztam, lakatosiparban, nincs Hm? elég erő, és rengeteg szennyeződés jutott be. Így is, amúgy is rosályám van, úgyhogy amúgy is vörös a bőröm mindenhol, mármint ezeken a fő pontokon, amiket az előbbi videóban is említettem, és egyre jobban kezdik kifehéríteni. A pórusaimból gyönyörűen kezd kitisztulni minden szennyeződés. Hm? Nyilván idő kell neki, ahogy te is mondtad, a 3 hét, Persze. míg eredmény lett. Én nem használom még csak mondjuk egy hete, de másokkal jobb. Igen. És ugye, hogy Fiataloknál, igen, mennyivel másabb az, amikor tudod, így csinálsz egy ilyet, és így, de jó. Tehát, hogy így jó érzés magadhoz érni. Már hogy az igen, arcodon. teljesen más, amikor végre nem úgy érsz hozzá, hogy tiszta olajos, vagy zsíros, vagy tiszta kosz, úgyhogy nem jön ki, bármit is használnál rá. Most Igen, meg igen, igen. krémes, puha, friss, feszes, de jó értelemben. Ami plusz info, ugye nekem ugye a feleségem is használja, és ő annyit mondott, hogy ugye a sminket, hogyha mit tudom, megy valahova kisminkeni magát, akkor ugye sokkal jobban, meg szebben leszedi például az arcáról a sminket, sokkal jobban tehát neki is ugye ugye a pórusokat nagyon szépen kitakarítja, és neki is sokkal jobb érzés, meg ugye nem csípi utána, tehát ugye mit tudom, a szem környékén, ahol ugye a tonikot használja, meg ugye a tisztítókrémet, hogy ő is mondja, hogy sokkal jobb. Tehát, hogy ő se cserélné le már bármire. Mhm. Hát igen, aki megtapasztalja, Az így igaz. ezt megszereti, már pedig nem nehéz megszeretni, Igen. ez csak is És ezt amúgy fogja tényleg használni. egyébként elég egy-két alkalmas az ember azt mondja, hogy jó, oké, akkor ez győzött. Mhm. Így. Mit üzennél a többi férfi társadnak, férfiaknak, az Én azt üzenném, arcápolással, testápolással kapcsolatosan? én azt üzenném nekik, hogy érdemes elkezdeni, tehát nem szabad félni ettől, hogy úristen, ez most milyen hókamóka, meg varázslat, meg ilyenek. Kezdjék el. És szerintem meg fogják tapasztalni azt, hogy ennek a hatása ez tényleg ég és föld, ahogy beszéltük. És ami szerintem egy pozitívum, bár ez ugye ez a nőknek lesz negatívum, és itt minden egyes nőtől szeretnék elnézést kérni, de ugye általában a nőknek van egy ilyen fétisük, ugye ez a nyomkodás fétis. Ugye a fiatalabb generációnak ugye a szülei, hogy van ott valami az arcodon, gyere csak, hadd nyomjam ki. És ugye ez, Mhm. amikor az ember ugye bekerül egy párkapcsolatba, házasságba, akkor ugye ez a motívum, ez ugye megy tovább, csak akkor már ugye nem a szülő, ugye az anyukánk csinálja, hanem ugye a feleségünk. De viszont Igen. innentől kezdve, hogy ezeket elkezdjük használni, ugye tiszta lesz a bőrünk, tiszta lesz mindenünk, Mhm. ezáltal ezek a úgymond a pattanások, ezek eltűnnek, tehát sajnos a nőknek ezt a feladatot sajnálatos módon ezt el kell venni tőlük. De hát Ja. nem lehet mindig minden jó. Szerintem nem vannak. Tessék? Inkább a Arról simogatás maradna, mint a Marad a nyomogatás. simogatás, igen, igen, Mhm. igen. Mhm. Jó, Úgyhogy hogy én mondtad ezt ezeket. Mhm. Jó, hogy mondtad a pattanásbőrt, mert hogy elég sok tinédzsernél lehet látni, hogy vagy a hormonális változásnál, vagy azért, mert nem gondoltak még arra, hogy foglalkozzanak az arcuknak az ápolásáról. Ö, neked van ilyen tapasztalatod régebbi időszakról? Mert most már azért az időszakban. megsugom, hogy Fanninak is nagyon szépen megjavult az arcbőre. Hm? Neki sem volt ilyen fényes,
Tehát neki is voltak külön kis ilyen bőrhibái, Vannak is még. ami ugye a munkájából kifolyólag voltak, de átadom neki a szót, mert ugye erről ő tud igazából beszélni. Én azért lakatosként dolgoztam, lakatosiparban, nincs Uh-huh. erő, és rengeteg szennyeződés jutott be. Így is, amúgy is rosám van, úgyhogy amúgy is vörös a bőröm mindenhol, mármint ezeken a fő pontokon, amiket az előbbi videóban is említettem, és egyre jobban kezdik kifehéríteni. A pórusaimból gyönyörűen kezd kitisztulni minden szennyeződés. Uh-huh. Nyilván idő kell neki, ahogy te is mondtad, a 3 hét, Persze. míg eredmény lett. Én nem használom még csak mondjuk egy hete, de másokkal jobb. Igen. És ugye, hogy Fiataloknál, igen, mennyivel másabb az, amikor tudod, így csinálsz egy ilyet, és így, de jó. Tehát, hogy így jó érzés magadhoz érni. Már hogy az igen, arcodon. teljesen más, amikor végre nem úgy érsz hozzá, hogy tiszta olajos, vagy zsíros, vagy tiszta kosz, úgyhogy nem jön ki, bármit is használnál rá. Most Igen, meg igen, igen. krémes, puha, friss, feszes, de jó értelemben. Ami plusz info, ugye nekem ugye a feleségem is használja, és ő annyit mondott, hogy ugye a sminket, hogyha mit tudom, megy valahova kisminkeli magát, akkor ugye sokkal jobban, meg szebben leszedi például az arcáról a sminket, sokkal jobban tehát neki is ugye ez ugye a pórusokat nagyon szépen kitakarítja, és neki is sokkal jobb érzés, meg ugye nem csípi utána, tehát ugye mit tenni a szem környékén, ahogy ugye a tonikot használja, meg ugye a tisztítókrémet, hogy ő is mondja, hogy sokkal jobb. Tehát, hogy ő se cserélné le már bármire. Mhm. Hát igen, aki megtapasztalja, Az így igaz. ezt megszereti, már pedig nem nehéz megszeretni, Igen. ez csak is ezt És amúgy fogja tényleg használni. egyébként elég egy-két alkalom, és az ember azt mondja, hogy jó, oké, akkor ez győzött. Teljes mértékben. Nekem mondjuk, mivel hogy én már idősebb vagyok, nekem is azért arra jöttem rá, hogy nekem a szárazabb típusú bőröm van, és Uh-huh. amikor először elkezdtem használni, mondjuk én csak a szérumot, akkor úgy egyből Uh-huh. beszippantotta a bőröm, és aztán jöttem rá, hogy úristen, nekem mennyire vízhiányos és száraz. És akkor utána, hogy egyre többször elkezdtem használni, meg napi szinten is, volt, hogy már kétszer Uh-huh. is neki duráltam magamat, hogy akkor ne csak este kenjen be fürdés után, hanem reggel is úgy kezdjem a napot, hogy most már szépen letisztítom minden, és akkor bekenem vele az arcomat, és elkezdtem én is most már a többi arckrémet is használni, és ugyanaz a tapasztalatom, hogy nagyon gyorsan beszívódik, és nem marad ragacsos utána a bőrünk. Igen, Amit igen, mondjuk igen. sajnos más krémeknél vagy szérumoknál azért megtapasztaltam. Mert én is azért egy párat kipróbáltam, volt, ami olcsóbb volt, ami márkásabb és drágább osztályba tartozott, viszont ezekkel a termékekkel azt veszem észre, hogy nagyon megéri az árát, úgymond, és nem csak azért, mert hogy jó minőségűek, hanem például az is jó tapasztalat, hogy nem egy hónapra elegendőek, hanem 2 hónapig. Ugye a többieket, a tisztítót, meg a tonikot, az lehet, hogy 3 hónapra is elég lesz valakinek. És ezért aztán nem csak a kicsit drágább kategóriába tartoznak, hanem ugye, mivel hogy több időre elég, így gazdaságosnak is mondhatjuk őket. Úgyhogy én is saját korosztályomnak is merem nagyon javasolni, és ugye most Uh-huh. hétvégén tartottunk is ilyen szépségklinikát, Uh-huh. és ott is, akik részt vettek, ők is nagyon dicsérték, és mondták, hogy igen, ők is ezt akarják, ők is kérik, mert már az első használat után megtapasztalták azt, hogy sokkal puhább lett a bőrük, finomabb a Uh-huh. tapintása, érezték ők is, hogy úgy felfrissült az arcbőrük, hogy én azt mondom néha, hogy úgy, mint ha úgy lebegne az ember arca, olyan kis egész finom, olyan kis Igen, igen, pezsgő, igen. húzletre kell az arcbőrünk, és szerintem ez meg kell. És nem csak azért, hogy hiúak vagyunk magunkkal szembe, vagy tudom én, tetszeni akarunk magunk másoknak, hanem az, hogy önmagunk
vannak olyan idézőjelbe tett elvárások, ami igenis, hogy ezekben az életkorokban legyünk fiatalak, 30-asok, 40-esek, 50 Igen, pluszosok, hogy igenis legyen fontos az, hogy foglalkozzunk külső megjelenésünkkel is, és igen, önmagunk részére, mert hogy úgy sokkal jobban érezzük magunkat, elégedettebbek vagyunk, és ezáltal az önbizalmunk is tud nőni. igen. Szerinted, ha már így az önbizalom eszembe jutott, megmondtam is, férfiaknál mennyire befolyásolhatja jó értelemben az, hogy nem csak ők érzik azt, hogy jó, hanem hogyha rájuk néznek idegen emberek, hogy akkor hogy élik meg azt, hogy mondjuk megdicsérik őket. Nyilván szerintem biztos, hogy pozitívan mindenki szereti, hogyha a másikat megdicsérik. Vagy ugye éppen mondjuk én szeretem, hogyha megdicsérnek, hogy mit tudom, jól nézel, és a többi. De szerintem abszolút. Főleg, hogyha látják azt, hogy foglalkozik magával az ember, akkor meg szerintem még inkább. Ö, Szerintem ez fontos, tehát hogy ez bizonyos kor után már az ember azért figyel arra, hogy nem is a külsőségekre, de az, hogy a saját egészsége és ugye a saját arcának, bőrének, szervezetének ugye sokkal egészségesebb, és sokkal tényleg az, hogy ha az ember mondjuk rendbe teszi magát, szerintem külsőleg, belsőleg, akkor sokkal jobb az energiája, sokkal mosolygósabb, és ugye őt az autonosan az emberek ugye megnézik. És van, aki ugye elég csak egy fél mosoly, vagy csak egy ránézik, és végignézik, hogy igen, tessék, na, ő jól néz ki, ő jól van. És Mhm. szerintem azért ez eléggé pozitív mutató ezekbe a termékeknél, vagy ezeknél a termékeknél, hogy basszus pozitívot. Tehát mosolyt tud csalni az emberek arcára, akár aki használja, akár aki nézi, hogy éppen hogy néz ki ez az illető, aki használja ezeket a termékeket. Hát gondolom a vendéglátásra visszatérve megint csak fontos. Hát a vendéglátás az egy más Nem? világ. Tehát ugye ott ugye nem igazán nézzük azt, hogy a másik hogy néz ki. Nyilván ugye az ott teljesen más menet van, ott nem igazán van időnk ugye egymást nézegetni. Ott inkább mindenki saját magának az, aki ugye használja, tudja azt, hogy ha hazamegy, akkor le tudja magáról szedni azt a napi zsírkoszt, stb. Sokkal frissebben tud akár lefeküdni, vagy akár sokkal frissebben el tudja indítani a napot. Szerintem ott ez az, ami fontos tud lenni ebbe a szektorba, gondolom én. Bár nyilván nem sok vendéglátós embert ismerek, aki ezt használja, de itt az alkalom, hogy minél többen elkezdjék használni, és legyenek ilyen tapasztalatok. Amiket itt csináltok, hogy azon mennyi férfi szokott lenni? Hogy ez általában ugye, vagy nők szoktak lenni többségben, vagy vegyes? Hát nálunk ö, hölgyek voltak, ott is volt mindenféle korosztály, 19, 30, 40 körül, és 60 pluszos is, viszont mivel hogy ez online is történt, ugye másik városban, másik országban ott viszont volt férfi is, egy-kettő férfi is. És És ők milyenek a nekik, tapasztalatok? hát nekik is tetszett. Ők is azt mondták, hogy puhábbá vált az arcbőrük, hogy sokkal frissebb, tehát pozitív élményben volt nekik is részük. És őszintén válaszolnak. Tehát nem mondják azt a napot, nem az van, hogy kerítik a széket, hanem elmondják, hogy te olyan fiatalon nézel ki, mint még soha. Nem ilyesmi. Igen. Igen, ezt is tudja egyébként adni a termék, hogy tényleg úgy annyira jó a hatása, hogy nem fogod elmismásolni, hogy hát persze, nagyon jó. Nem, hanem ez tényleg basszus. Na, ez olyan. Hát, hogy ezzel úgy kimersz állni bárhova, hogy féltek, én ezt használom, ilyen lettem tőle, kicsattanok tőle. Látjátok, milyen szép vagyok. Igen, ez az, amit a férfiak bőven bátran kimernek mondani. Igen. Hogy beszélünk mindenféle dolgokról. Igen. Szerintem a nők egy kicsit olyanok, hogy szeretnek szépíteni a dolgokon, vagy nem merik megmondani a frankót, az igazat, hanem inkább, hogy elfogadják mondjuk őt, vagy a véleményét, hogy akkor inkább kicsit szebbít a dolgokon, mint hogy a valóságot mondja meg. Ha nem is nézel ki, basszus kulcs,
Jó, nem kell úgy nekiállni a másiknak, hogy most ledöngölni a föld mélyéig, de hát mondjuk te is mit használsz, nézd meg, nekem van egy ilyen, próbáld ki, van rá Uh-huh. lehetőség, és akkor hasonlítsuk már össze azokkal a termékekkel, amit te használsz, meg hasonlítsuk össze ezzel, amiket mi tudunk nektek nyújtani, akár kipróbálás céljából is. És akkor utána tuti, hogy mivel hogy nagyon gyorsan jön a változás, pár perc alatt már lehet érezni, hogy mi a Uh-huh. különbség a régebbi termék, meg e között, így szerintem sokkal úgymond eladhatóbbá is válik a termék, amit mi kínálunk az embereknek. Végülis. Akkor Az én szerint abban megegyezhetünk szerintem, hogy ezt így ki tudjuk mondani így nyíltan, hogy akkor gyakorlatilag ezek a termékek magabiztosságot adnak ahhoz, hogy beszéljél róla, tehát hogy tényleg nem hagyod magadba, ugye nem is, hogy mondjam, nincs is meg az a versengés benne, hanem hogy ezt használom, ez az enyém, látod? Ettől vagyok olyan, amilyen. Igen, ez így igaz. hát meg egy férfi véleményére szerintem többet adnak a nők. Mindenki azt mondja, hogy a nőnek a legjobb útmutatást tudja adni, de nem. Szerintem, hogyha egy férfi kerekperec megmondja a nőnek, hogy te most ma reggel jól nézel ki, tegnap nem néztél ki jól, használd ezt a terméket, és ennyi. Sokkal erősebb, mint amikor egy nő azt mondja neki, hogy nagyon csinos vagy. Az Hát igen, mert biztos. abban nincsen meg az a versenyszellem, hanem ugye a férfi mondja a nőnek, akkor abban ugye többféle szándék is van benne, de nyilván ugye ez egy tök pozitív dolog, hogy azt mondják, hogy nagyon szép vagy, csinos vagy, mi történt, váltottál valamit, fodrászt, arckrémet, stb., akkor ez is sokkal jobban esik. Szerintem a nőknek. Mhm. Gondolom én. És hát nem tudom, én itthon, én ezt szoktam használni, úgyhogy ezt tudom, hogy ez működik. Mondanál, üzennél azoknak a férfiaknak például, akik, lehet, hogy ez egy kicsit más téma, akik, Hajléktalanok? igen, akik nem mondják meg a feleségüknek, vagy a barátnőknek, hogy basszus kulcs, de sokkal jobban nézel ki most, mint tegnap, vagy reggel. Mit mondanál ezeknek az embereknek, üzenni ezeknek a férfiaknak? Mondjuk te Hát én melyik úgy gondolom, kategóriába tartozol? Akik megmondják, vagy akik én, félnek megmondani? én a kifejezetten az őszinte, sőt, valamikor túl őszinte kategóriába tartozok, tehát nekem van olyan ismerősöm, aki úgy szokott rám hivatkozni, hogy ha én mondok valamit, akkor az mindig úgy van, mert én tényleg azt szoktam mondani, amit gondolok, és sokkal egyszerűbb kimondani azt, ami van, tehát amit lehet látni, és hogy mondjam, tehát abban, hogyha valamit őszintén mondasz, annak én úgy gondolom, hogy az nem fog fájni. Uh-huh. Lehet, hogy hirtelen igen, de utána akinek mondod, akár a feleséged, akár barátod, barátnőd, stb., hogy utána azért el tud rajta gondolkozni a másik fél, hogy basszus, amúgy egyébként lehet, hogy így van. És ugyanez igaz a termékekre, ugyanez igaz egyébként a való életbe is, hogy sokkal egyszerűbb és könnyebb egyenesen őszintén elmondani valamit, mint az, hogy mi is másol az ember mellett, hogy jaj, hát, hogy igen, nagyon jól nézel ki, aztán utána pedig két csillakkal arrébb, hogy amúgy egyébként ez annyira nem volt szép, tehát nem volt jó. Én azt üzenném, hogy mindenki mondja meg annak a személynek, akár akit szeret, akár barát, barátnő, családtag, hogy mit gondol, abból baj nem lehet. Nyilván bizonyos keretek között, de hogy szerintem az őszinteség a legjobb és legegyszerűbb dolog, amit tehet az ember a másikkal kapcsolatban, vagy a másikkal szembe. Ez így igaz. Ehhez én is csatlakozom. Igen, ezen is. Még akkor is, ha néha fáj valakinek. Többnyire fáj, de annál igazad. Igen. Így van. Azért valljuk meg őszintén, hogy néhány embernek fáj, hogyha valaki őszintén elmondja a véleményét. Ezt mondjuk saját tapasztalatból is tudom mondani, mert amikor, hát ez már 20 évvel ezelőtt volt, nekem is volt olyan kollégám, aki annyira brutálisan belemertem mondani a szemembe a valóságot, és akkor ott sírtam meg pityeregtem meg, mondtam a többieknek, hogy
úristen, hogy lehet ilyen könyörtelen valaki, meg nem tudja kicsit normálisabb hangsúlyba mondani, és aztán rájöttem, Mhm. hogy nem, igaza volt. Hogyha nem úgy mondja, akkor biztos, hogy nem változtam volna meg, vagy nem hagyott bennem olyan nyomot, ami miatt elgondolkodtam azon, hogy úristen, miért is mondta úgy. Igen. Most is emlékszem még rá. Hát igen, ez egy örök emlék, de viszont jó értelemben. Ebből is tanul az ember. Úgyhogy igen, az őszinteség az jó, hogyha megvan, még akkor is, hogyha fáj, de legalább tudjuk, hogy kicsit észhez térítő is tud lenni. Meg Néhány is. aki őszinte veled, arra mindig emlékszel és emlékezni fogsz. Aki ugye hazudik neked, ugye az gyorsan el fogod felejteni. Mhm. Mióta használjátok, mióta csináljátok, vagy próbáljátok a termékeket, ugye ezeket az arcápolási termékeket. Ezt Fanni, azt mondtad, hogy ugye egy hete kezdted el, de hogy Ági, te mióta használod ezeket Hát a... én már olyan jó 2 éve, Mhm. 2,5 éve ismerkedtem meg ezekkel a táplálékokkal, és akkor ugye mondta a szponzorom is, hogy hát figyelj, nem csak ezek vannak, hanem arcápoló készítmények is, és akkor így szépen elkezdtem őket használni. Mhm. És hát 2 éve tuti, hogy használom. Most ugye pár hónapja kezdtem el használni hát van már egy éve is, hogy a arcápoló krémet is használom, nem csak a szérumot. Mhm. Ezt a kényesebb területekre használatos kis szérumot, ezt megmondom Már őszintén, mindig. most egy hete úgy voltam vele, hogy hát csoda, vigyel, annyi jót hallok róla, meg látom, hogy kik használják, hát mondom, nekem is csak ki kéne próbálni, úgyhogy most merészkedtem arra, hogy akkor nekem is legyen, és használjam. Nálunk mondjuk lehet más termékeket is használni, ez is egy arctisztító, egy clearance, és van Mhm. hozzá egy arcradír is, hát ez Aha. is nagyon zseniális, úgyhogy én De ugye ezeket, ez ha jól emlékszem, hogy akkor ezek a jángos, tehát ugye ez a fiatalabb generációnak igen, a a... fiatalabb generációnak van javasolva, de viszont én is használom, én is már 50 elmúltam, de viszont nekem is nagyon szuperul használ. A másik lányom is itt volt pár hónappal ezelőtt, ő is használt, és mondta, hogy anya basszus, ez olyan szépen letisztítja az arcbőrömet, és ő pedig minden egyes reggel úgy kell, hogy na, reggel este, mert hogy ő még sminkel is ráadásul magát, még alapozó, meg nem tudom micsoda, és akkor mondta, hogy nagyon szépen letakarítja az arc. És akkor így ő is elkezdte használni. Ez az arcadé meg zseniálisan jó, mert olyan szépen leszedi a régi elhalt bőrhámsejteket, hogy tényleg ez is egy 2-3 napig kitart. Tehát Ja. nem muszáj minden nap használni, de viszont 2-3-szor egy héten nem baj, hogyha megismételjük. Meg amúgy érzed is a bőrödön, hogy mikor vannak már ott azok az elhalt Mhm. hámsejtek, amit érdemes leradírozni, mert ugye az arctisztítóval, tonikkal használod minden nap, akár kétszer is, viszont ezeket a elhalt háms rétegeket is jó, hogyha leszedjük. Ahhoz meg ez a bőrradír nagyon szuper. Úgyhogy Mhm. nagyon Tehát akkor végül is tényleg minden generáció tudja használni igen, igazából. igen. Hiába szól ez a fiataloknak, a 20 éveseknek, meg a fölöttieknek, de mi 50 pluszosok is bátran használhatjuk, Figyelj, mert tényleg nagyon jó. Meg figyelj, vannak szerintem a te is fiatalok, nyugodtan kipróbálhatod. hát figyelj, szerintem vannak a Itt is. fiatalok, meg a régebb volt a fiatalok, úgyhogy igazából egy generáció vagyunk, hogyha Mhm. ha így nézzük. Ja. Igen. Ez jó, még mindig. Hát igen. A Ez mindig fiatalabbak meg hatásos. a régebb volt a fiatalabbak. Ja. Hm. Hát igen, vagy ugye vannak a nagyon nagyobb felületen szerethetők. Igen. Nekem ilyenkor mindig a maci jut az eszembe. Mert a macikhoz jó hozzábújni. A feleségem is Macinak hív, úgyhogy úgyis vagyok elmentem neki, hogy Macikám vagy Mackó. Meg annyi, hogy hol lehet téged követni. Ezt Igen. tapasztalatom. Ö, igen, ugye minket ott lehet követni, van YouTube csatornánk, ugye Fat Chicks néven vagyunk fönt. Maga az oldalnak, ugye YouTube csatornának a neve az New Age by Fat Chicks,
egy lila színű borítóval, ugye lehet minket követni, ugye ott lesznek fönt videók, ugye hamarosan érkeznek különböző podcast videók hozzá, és ugye ezt a videót, és ugye ezt a, hát nevezzük shortcastnek, ugye, amit most csináltunk, ez egy ilyen próba verzió, és azt szerintem egész jól sikerült, ugye ennek is a vágott verziója föl fog kerülni, úgyhogy nem tudom, nektek van-e, ahol lehet titeket követni? Nekem is van egy YouTube csatornám, Urbán Ágnes, úgy lehet engem is megtalálni. Fanninak még egyelőre nincsen, de neki is lesz. Nekem weblapom lesz. Neki weblapja lesz, ő azon Ez a dolgozik Szitler. most. Szuper. Hát De a belgáknak. szuper. Hát akkor ugye Áginak ugye ott lesz, akkor majd a képernyő bal alsó sarkában fogjátok megtalálni, hogy hol tudjátok őt követni, a miénk a jobb felső sarokban lesz, és Fannynak, amikor elkészül a weboldal, akkor majd megkapja a bal felső sarkot, hogy hol tudjátok őt követni. Én nagyon Jó, szépen köszönöm a meghívást nektek, és további szép napot. és köszönjük, hogy elfogadtad a Nagyon szívesen. meghívásunkat.